Start előtt a két helyi handicap mezőnye, és hát Tamir sajnos nagyon-nagyon bent maradt a startgében, úgyhogy biztos, hogy nem fog már főszerepet játszani, viszont nagyon jól jött el Grafit, és ő vezet napfelkeltével együtt, ott van Morgana is még a közvetlen élmezőnyben, valamint Pöttyös Panna is remekül kezdett, és aki hátulról nagy lendülettel zárkózik, az Tarsoly, és át is fogja venni a vezetést. Tarsoly most már vezet, de borzasztóan együtt az egész élmezőny 1100 méterrel a vég előtt. Tarsoly az első mellett, ott Kesző színeit látom még feltenni. Tarsoly, Kesző, napfelkelte, Morgana, Pöttyös Panna, látom, hogy szinte teljesen együtt vannak. Ott van velük még Grafit is a közvetlen élmezőnyben, amikor már csak mint egy jó 900 méterünk van hátra. Kesző kezd visszafelé menni, viszont Tarsoly mindig nagyon jól jön a favorit Pöttyös Pannával. Kesző, Pöttyös Panna, napfelkelt, illetve látomás, ők vannak 3-4-en az élen, és mindig Morgana tartja ott magát a frontban. Mögöttük feltűntek csillaghullás színei, Grafit kezd visszafelé menni egy kicsit. Az utolsó 600 méteren belül Pöttyös Panna már kívül, mintha vezetne. Pöttyös Panna hozza a lovakat a szirénesbe, ez most már egészen biztos Varga Zoltánnal. Morgana mögötte a másik Tarsoly, hogy visszafelé megy, jön fel, még talán napfelkelte újra, illetve elég jól tartja magát látomás, kívül pedig csillaghullás. Amikor már csak 300 méter van hátra, a favorit Pöttyös Panna vezet, de elég fáradtnak tűnik. Pöttyös Pannát megtámadja csillaghullás, Pöttyös Panna belül kívül csillaghullás, napfelkelte és elindult, látomás is elindult, és csillaghullás fogja megnyerni a versenyt. Nagy Lajossal az utolsó 100 méteren belül bebiztosítja a győzelmét. Csillaghullás négyessel, Nagy Lajossal magabiztosan győz, Pöttyös Panna lesz a második, harmadik helyre pedig megérkezik Morgana, napfelkelte negyedik.